A Videoton Puskás Akadémia ellen felcsúton Cserti Aurél elsősorban azoknak szavazott bizalmat, akik bajnoki mérkőzésen eddig keveset játszottak. A Liga kupában már játszott, de most a Magyar kupában először kapott bizonyítási lehetőséget a balhátvéd Nagy Ádám és a cseh válogatott Marek Streščík. Utóbbi nem túl erős lövése vezette be a mérkőzést. Nem kellett sokat várni a válaszra sem. A hetedik percben a néhány NB1-es játékossal megerősített NB2-es Kisvidi az Eto tudtára adta, hogy ők is el tudják lőni a kapuig a labdát. Aztán negyed óra után kezdett felpörögni a mérkőzés. A találkozót az Eto irányította, de az első nagyobb helyzetig a hazaiak jutottak el. A visszajátszó Nagy Dániel térült fordult a 16-oson belül, majd a sok csapatot is megjárt Polonkai Attilához passzolt, az ő lövése azonban elkerülte a kaput. Az első fél óra végén pedig megszerezte a vezetést a Győri Eto FC. A lelkesen és lendületesen játszó Dudás Ádám tört előre, és miután a védők csak kísérték, nem támadták meg, 25 méternél úgy döntött, hogy egy távoli bombát küld Pajovics kapuja felé. Csatárunknak egy kis szerencséje is volt, hiszen a labda a kapufáról a szerb kapus hátára pattant, onnan pedig a hálóba, így a 28. percben megszerezte a vezetést az Eto. A gól után ismét egy felcsúti lehetőség következett. A korábbi többszörös dobogósán most az NB2 nyugati csoportjának hátsó alakzatában található együttesből a 10-es számú Máté János dőlt rá a labdára. Molnár Péter kapusunk azonban jelezte, ma az ő eszén nehéz lesz túljárni. A félidő végén lett volna lehetőség az Etónak, hogy növelje előnyét. Marek Streščík kapott remek labdát és tette egyből középre, ahol Jármo Ajupera érkezett, ám Pajovics is kijött a kapujából és végül ő nyerte meg a párharcot. A játékrész két Puskás Akadémia lövés zárta. Az elsőnél Molnár biztos még hozzáért, bár valószínű mellé ment volna a labda, a második után már nyújtózkodnia sem kellett. Így az első félidőt egy gólos Győri előnnyel zárták a csapatok. A második játékrészben is taktikusan okosan játszott az Eto. A mieink, ha kellett, hosszan járatták a labdát, ha pedig lazábbnak tűnt a Vidi védelme, akkor elindultak a kapu felé. Ezt tette a mai nap kapitánya Tokodi Tibor is, aki a 16-oson belülről el is lőtte a labdát, ám a finom perdítés végül elhagyta a játékteret a kapufa mellett. A második félidő 8. percében növelt előnyét az Eto. Streščík iramodott meg a bal oldalon, leszaladt egészen az alapvonalig, megnézte, hogy kiérkezik középütt. Ajupérát választotta, az észt válogatott, azonban nem talált el a labdát, így került az Dudáshoz, aki már nem hibázott. A korábbi utánpótlás Európa válogatott megszerezte második gólját a mérkőzésen. Felpörögtek az események akkor, amikor Nicolás Ceolin állt be Streščík helyére, és hát hamarosan a brazil is főszereplő lesz majd a mérkőzésen. Előbb azonban még Ajupérának volt helyzete, ám Tokodi pontos passzát nem tudta a hálóba juttatni. A hazaiak is próbálkoztak, többnyire távoli lövésekkel, de ezek nem igazán jelentettek veszélyt Molnár kapujára. A nemrég 40 méterről bombagolt szerző Király Patrik forgolódása után 11-es szerettek volna a hazaiak, ám a játékvezető nem fújt a sípjába. Akkor viszont igen, amikor újból gól miatt középkezdés kellett jeleznie. Történt mindez a második félidő vége felé. Ajupéra lövésébe Pajovics még bele tud érni, a labda talán be is pörgött volna a kapuba, ám biztosan, hogy biztos érkezett Ceolin, és mellel passzolta be a labdát a hálóba. Negyed órával a mérkőzés vége előtt így eldőlt a továbbjutás kérdése, ezután már csak arról győződtünk meg, hogy Molnár Péter valóban jó formában védi az Eto kapuját. Előbb Polonkai lövését piszkálta ki, ami a kapuba tartott, majd az ezt követő szögletnél az előre húzódó Papucsek fejelt, ám az eredmény már nem változott. 3-0-ra nyert az Eto felcsúton, így bejutott a Magyar kupában a legjobb 32 közé.